A hőhullámok egyre erősebbek, gyakoribbak és egyre több kockázatot rejtenek. Az önkormányzatok hőség akcióterv megalkotásával óvhatják a lakosság egészségét és életét. Közös erővel hőhullámok idején is élhetőbb, biztonságosabb városokat teremthetünk. Kezdjük a leginkább veszélyeztetett csoportokkal, az idősekkel, a gyermekekkel, a terhes nőkkel, a hajléktalanokkal és a krónikus betegségben szenvedőkkel. Nevezzünk ki projektvezetőt, építsünk ki döntéshozott támogatást, és biztosítjuk időben a szükséges pénzügyi forrásokat. Építsünk már létező stratégiákra és irányelvekre, tanuljunk más városok tapasztalataiból. Az éghajlati és a társadalmi jellemzők együttes elemzésével azonosítsuk a hőség által leginkább veszélyeztetett helyszíneket, területeket. Dolgozunk együtt a helyi érintett szereplőkkel és a lakossággal a megoldások kialakításán. Alakítsunk ki egy az országos időjárási vészjelző rendszerhez illeszkedő helyi riasztási rendszert, és rögzítsük, hogy az egyes szinteken kik jogosultak intézkedni. Elsőként a gyorsan bevezethető intézkedéseket valósítsuk meg. Hűvös közösségi helyek megnyitása, ivóvíz biztosítása, a munkarend rugalmas átalakítása. Fektessünk a hűs városi környezetet biztosító elemekbe, zöld területekbe, árnyékos utcákba és energetikailag korszerű épületekbe. Rövid, közérthető üzenetekben minél több csatornán keresztül juttassuk el az információkat a lakossághoz. Évente monitorozzuk, értékeljük és aktualizáljuk a hőség akciótervet. Közös erővel hőhullámok idején is élhetőbb, biztonságosabb városokat teremthetünk. További részletekért látogassa meg honlapunkat. Együtt többet tehetünk a hősebb, élhetőbb városokért.